Kismalacok, engedjetek be! Mi bizony nem engedünk be, csúnya nagy gonosz ijesztő farkas, csak a házunkon keresztül. Egyszer volt, hol nem volt, az Óperenciás tengeren is túl, egy hatalmas erdő szélén élt egyszer egy malacka család. Egy mama malacka, egy papa malacka, és az ő kis gyermekeik, a 3 cuki-muki kismalac. A malacka család nagyon sokat játszott és kertészkedett együtt. Nagyon szuper kis család voltak. A mama malac és a papa malac nagyon szerették a gyerekeiket, és arra nevelték őket, hogy mindig segítsék egymást, és legyenek jó testvérek. Ahogy cseperedtek a malackák, hamarosan eljött a nagy nap, amikor a 3 kismalac kirepült a családi fészekből, és útnak indultak, hogy saját otthont építsenek maguknak. A papa malac figyelmeztette a 3 kismalacot. Vigyázzatok, gyermekeim, egymásra odakint a vadonban. Egy nagy, gonosz, ijesztő farkas járja az erdőt, és a kedvenc étele a malackák szósszal tálalva. Rendben, papa. Vigyázni fogunk egymásra. Megígérjük. Azzal a 3 kismalac útnak indult. Mentek, mendegéltek, míg nem egyszerre csak az első kismalac megállt. Szegény nagyon elfáradt, és így szólt. Ez a hely nekem megteszi. Mondta az első kismalac, és letelepedett és felépítette a saját házikóját szalmából, amit a földön talált. A 2 testvér kismalac tovább vándorolt. Mentek, mendegéltek, míg egyszer csak a második kismalac is nagyon elfáradt. Ez a hely nekem pont jó lesz. Mondta a második kismalac, és azzal letelepedett, és septiben felépítette a saját kis házikóját, ágakból, botokból, meg mindenféle fadarabokból, amiket a földön talált. De a harmadik kismalac, ő tovább vándorolt. Ment, csak mendegélt kitartóan, míg nem egyszer csak egy szép tisztáshoz érkezett. Egészen addig ment, amíg rátalált a tökéletes helyre, ahol felépíthette a tökéletes házat. A harmadik kismalac nagyon okos volt. Terveket készített, és gondosan lerajzolta a házat. Megvásárolta a legjobb téglát, deszkát és gerendákat, cserepet, és hosszú és kitartó építő munka után végre elkészült a nagy erős téglaházikójával. Mikor elkészült, kitárta a ház ablakát, rácsodálkozott a nagy erős házra, amit épített, és végre valahára megpihent. Ó, jaj, nem! Itt jön a nagy, gonosz, ijesztő farkas. Vajon mit tervez? Bá! Bá! Én vagyok a nagy, gonosz, ijesztő farkas, és már nagyon éhes vagyok. Mi lenne, ha malackát ennék ebédre? Ez az, hát ez nagyon jó ötlet. Pont itt egy malacka egy szalmaházban. Könnyű falat lesz. Bá! A nagy, gonosz, ijesztő farkas egyenesen az első kismalac szalmaházához lopakodott. Majd dörömbölni kezdett az ajtón. Kismalac, engedj be! Nem engedlek be, csúnya gonosz farkas, csak a házamon keresztül. Gyere be, ha tudsz! Akkor bizony dirdur lesz, kismalacka, és pif-puf, s én bizony ne rombolom a házadat. És nem találjátok ki, mi történt. Egyszerre a farkas díregett, dúrogott, piffegett és puffogott, és bizony nem telt bele sok idő, és lerombolta az első kismalac szalmaházikóját. A ház összedőlt, és a kismalac futásnak eredt. A farkas meg a nyomában loholt. Hű! Aztán ez a kismalac nagyon megijedt, és ijedtében nagyon felgyorsult. Szaladt és szaladt nyomában a nagy, gonosz, ijesztő farkassal egészen addig, amíg csak el nem érkezett a második kismalac fából, ágakból és gajakból készített kunyhójáig. Gyorsan beszaladt az ajtón, és lepihent a padlón. De nincs idő a pihenésre, malackák, mert már is itt jön a nagy, gonosz, ijesztő farkas. Kismalacok, engedjetek be! Mi bizony nem
engedünk be, csúnya nagy gonosz ijesztő farkas! Csak a házunkon keresztül! Gyere be, ha tudsz! Hát akkor, malackák, én bizony dirregek, durrogok, piffegek és puffogok, és hamarosan földig rombolom a házatokat. És azzal a nagy gonosz ijesztő farkas fogta magát, dirregett, durrogott, piffegett és puffogott, és lerombolta a kis malacok fából épült házikóját. A malackák nyakukba kapták a lábukat, és amilyen gyorsan csak tudtak, futásnak eredtek. Futottak, szaladtak nyomukban a nagy gonosz ijesztő farkassal. A farkas már majdnem elkapta őket, de az utolsó pillanatban a malackáknak sikerült meglógniuk. A két kis malacka testvér elérte a harmadik kismalac nagy, erős, szép, biztonságos téglából készült házát, és beszaladtak. Lihegett mindkét malacka, miután becsukták maguk mögött az ajtót. Ne aggódjatok, testvéreim! Most már biztonságban vagytok itt, a nagy, erős, szép téglából épült házamban. A farkas itt már nem tud bennünket elkapni. Ám egyszer csak hangos dörömbölés és mély morgás hallatszott az ajtóból. Kismalacok, engedjetek be! Hát mi bizony nem engedünk be! Csúnya, gonosz, nagy, ijesztő farkas! Gyere be, ha tudsz! De úgysem fog sikerülni! Hát akkor, malackák, én bizony dirregek és durrogok, piffegek és puffogok, és én bizony lerombolom a házatokat, kismalacok. És azzal a nagy gonosz ijesztő farkas összeszedte minden erejét, és dirregett, durrogott, piffegett és puffogott, és nem történt semmi sem. Úgy bizony. A ház kiállta a sarat, és átment a farkas próbán. Hű, de most aztán a nagy gonosz ijesztő farkas nagyon begurult. Elfáradt és nagyon megéhezett. A farkas kieszelt egy tervet. Úgy döntött, hogy felmászik a ház oldalán, és bemászik a kéményen. Mikor felért a kémény tetejére, fogta magát, és zsupsz, beugrott. És hirtelen zsupsz, és puff, A malackák, képzeljétek, odaraktak egy fazék forró levest a kémény alá, és a farkas egyenesen beleesett a fazékba. Hát a forró leves úgy megégette a farkas farkát, hogy az lángra kapott. A malackák kinyitották az ajtót, és a farkas nyakába kapta a lábát, felordított, és hanyat homlok elmenekült. A malackák végre kifújhatták magukat, és nagyon megörültek egymásnak a kaland végén. És hogy mi a tanulság? A testvérek számíthattak egymásra, és segítettek egymásnak, és túljártak a nagy gonosz ijesztő farkas eszén. És soha, de soha többé nem látták ezt a nagy gonosz ijesztő farkast, még a környéken sem. Sziasztok, kedveseim, a következő mesénkig! És ne felejtsétek el, mindig vigyázzatok egymásra, különösen a testvéreitekre. Kismalacok, engedjetek be! Mi bizony nem engedünk be, csúnya, nagy, gonosz ijesztő farkas! Csak a házunkon keresztül! Gyere be, ha tudsz!